A Sziklakórházat az 1950-es évek elején titkosították. A határozat önmagában természetesen még nem sokat ért. Egyrészt fizikailag is el kellett volna rejteni a kórházat a kíváncsi szemek elől, másrészt az emberek emlékezetéből is törölni kellett volna valahogy. A mai videóban annak járunk utána, milyen eszközökkel kívánták ezt elérni, milyen cseleket vetettek be. Én Zahár Milán vagyok a Sziklakórház Atombunker Múzeumból, tartsatok velünk! Az 1950-es évek elején egy mentőáthajtót építettek az eredeti bejárat elé. Ez nem igazán könnyítette meg az álcázást, hiszen így már felszíni része is lett a kórháznak, de ekkor az elrejtés érdekében bevetették a katonai álcázás nagy ágyúját, a vadszőlőt. Persze még így is kérdéses, hogy a vadszőlővel borított kitüremkedés a várfal oldalában ne keltette volna fel az arra sétálók figyelmét. Az időközben zajló bővítési és átalakítási munkálatok miatt a környéken lakók sejthették, hogy a Sziklakórházban készül valami, persze azt nem tudhatták, hogy pontosan mi. Az átalakítás következményeit is próbálták titkosítani, a gázszaltályokhoz vezető csövek utántöltő fejeit a Tóth Árpád sétány virágágyásában rejtették el, a dízelaggregátorok kipufogóit csatornacsőnek álcázták. Az évek múlásával alig, ha nem feledésbe is merült volna a Várhegy mélyén megbúvó kórház, azonban az 1956-os forradalom révén ismét bekerült a köztudatba, hiszen már a harcok első napjaiban újra nyitották a Sziklakórházat. Voltak, akik hivatalból szereztek róla tudomást, hiszen akárcsak a 40-es években ekkor is a János Kórház égisze alatt működött, mások, mint például Zeilbriger doktor, már az ostrom idején is itt dolgoztak, tehát természetesen emlékeztek rá. Felvetődik a kérdés, a város lakói honnan szereztek tudomást a kórház létezéséről. Természetesen még sokan emlékeztek rá, hiszen alig vagyunk 11 évvel a háború vége és 4 évvel a titkosítás után. Egyébként a megnyitás híre leginkább a mentősök által terjedt el, hiszen ők egymás között cserélték az információkat, melyik kórház tud még betegeket fogadni, hová vihetik a sebesülteket. Emellett pedig a várnegyedben harcoló forradalmárok is igyekeztek minél alaposabban feltérképezni az alagútrendszert. A forradalom leverését követően a Sziklakórház még decemberig működött, ezután azonban bezárta kapuit. Mivel maga a forradalom is tabutémává vált, így a Sziklakórházról sem volt tanácsos beszélni. A titkosítást csak a közelmúltban, 2002-ben oldották fel, a Sziklakórház múzeumként 2007 óta látogatható. Az egykori dolgozók, páciensek visszaemlékezései ugyanakkor rámutatnak arra, hogy a hatalom minden erőfeszítése ellenére a kórház története nem merült feledésbe. Köszönjük a figyelmeteket, sziasztok!